Sziasztok, itt vagyunk egy Minecraft Pocket Edition részben. Itt van az ígért gameplay. Itt van velem Robi. És most megint repülök, vagy mit csinálok. A fasz tudja, mi van itt már. Megint. Na, végre. Szevasz. Valami mi ez a szakállas fejed? Hát így hát skintettem, mondtam. Hát tettél vannak be skint? valakinek, igen. Csomó pincé, meg minden ráfogni. Én nem Egy skinezek. báránygyípó is ki. Megyek erre a vizére. Van egy merre vagy? Itt vagyok. Le akarom ölni ezt a köcsögöt. Na, halljál meg. Kreatívban vagyunk amúgy? Nem. Miért nem? Ott olyat így. Mert Fujival az jobb. És nem jobb, de na. És hova szaladsz? Meggyőzöm ezt a bárányt. Ó, együttés. Hol vagy jól? Itt vagyok ember előtted. Nagyon szexi vagy, ezek is ilyen forestes feelingje van ennek a szép izének. És mit baszol te is? De én lopakodni akartam. Ott is sziget. Hol? Ott. Gyere, menjünk oda. Oké. Biztosan még találnál ki, viszont szám kivedett. Na, az az úszás öcsém a Minecraft, egy ugrálsz a vízen. Körülbelül sétálsz oda. Mint a nyújtanád a nyelvet, baszki. Én? Te igen, te. Találtam szögyit, lol. Hol van? Bár is learadtad, vagy az az enyém, hagyd már te geci. Van nálad. Találtam még egyet, hát miért ne? Na, Jó van, megvan. csinálok belőle festéket. Nem tudtam felvenni, hol lett. Nem festék. Hol lettél? Jó, akkor. Csináltam belőle Nem festéket. tudtam felvenni, vagy nem tudom, eltűnik. Csináltam festéket. Hol van? Ott nálam. Muti? Jó, befestünk vele egy birkát. Jaj, megvan már. Találtam egyet. Egy fát vágok ezen a szigeten. Na, van festékem, Dilo. Szóval nekem is. Inkább elfogyasztom volna, de na. Vágunk egy kis fát, mert... Mit csinálsz, öcsi? Fát vágok. Nekem is kell. Itt olyan sötét van. Nem tudom, mi van itt már. Este eddig. Csak idő átúszni egy ilyen baszott nagy szigetet. Vagyis óceán. Így magasabbet. Már csináltam egy fát, vagy csináltam, ezért vágtam fát, de profi vagyok. Megnézem mekkora ez a fogom sziget. Jó, van már fám. Hol vagy? Mit itt tehén? Meggyilkolt ki. Beleestem valami gödörbe. Hol vagy? Mondom, hogy beleestem egy De merre gödörbe. mentél? Hát, mit tudom én. Portra, láttam a neved. Ott vagy, ott vagy. Az vagy ott lent? Ja, bassza meg. Ne, de melyik akkor? Ne, rohadt nagyot esel. Nem baj. Anyja, hogy megyek. Meg vagy? Nem, sokkal lejjebb vagyok. Ja. De nem tudok menni tovább, nem tudom bele. Én se. Szart se látok, csak a nevedet. Én is csak annyit látok. Szorok bele, generálok egy újat. Itt kúra sötét van, hallod? Elég Elindultam! Nem, megint leestem. Anyád, most zuhanok per pillanat. De én nem látok semmit, baszki. Én is látok már semmit. Jó, van, látlak. Én látom a kiutat. Anyád. Megint zuhanok. Ja, hogy tudom már, itt ki kell ásni, bolond vagy. Ó, baszod meg. Vagy ki itt mit csináltál? Rohadtot zuhantam, én csak ennyit látok. Kilökött a szerver. Jó, akkor én is kiszállok. Menjél vissza bele. Nem kizárom. Ha nem baj, de engem kilökött, bazd meg. Most csinálsz újat, komolyan? Nem, áttettem magam rajta. Na menjél már bele, mert nem tudok bele. Most megyek bele. Please. Na. Jó van, itt vagyok. Megint, de megint valami történt. Nem loadol be, bazd meg a pálya. Nem lódó. Ó, megint itt vagyunk, ugyanitt. Hát ja, csak izé. Szállsz felé. Ott egy hülye gyerek. Én itt ütök, mint valami hülye, de nem tudom mi a Kreatívban fasz. vagyunk. Hát, de né, már ütök. Csak így ütök előre. Lol, de brutál. Akkor kimászok Nem meg. látlak. Megint nem látlak. Most mászok kifele.
Már is kiértem. Wow, én flyolok. Ki vagyok már. Ez hülye. Meghalt. Mit csinál ez ember? Klikkelek egyet, azt non-stop üt. Kóbeolylak. Jó van, itt vagyok. Ott vagy, öcsi! Látlak. És miért ugrottál le? Házat akartam építeni. Ja? Na várjál, akkor mutatok valamit. Maradj ott, várjál, mutatok valamit. Mit akart mutatni? Várjál. Mutatok valamit csak. Én tudok, építsünk csapdákat. Várjál, csak maradj ott. Meg a forsz, igen, láttalak. Gyere, öcsi! Tudod, Tibo, hogy gondolkozz. Nem baj. Csak egy under.